Ezen a héten másodjára jelentkezünk vadonatúj beszélgetéssel, de mit tegyünk, ha a hazai közélet felpörgött, mi pedig, ha nem is loholunk minden apróság nyomába, azért a fontosabb fejleményekről kötelességünknek tartjuk megemlékezni. Ma a következőkről fogunk részletesebben is beszélgetni. Szerintem hónapok óta van válság, nyilván mérik is folyamatosan, hogy mi történik, meg tehát azért nem lehet úgy csinálni, mintha nem történt volna semmi, mikor a pedofil tüntetésnél ugye legalább 150 000, most nem tudom, hogy mennyien voltak, de hát nagyon sokan voltak. A Hősök terén. Igen, a Hősök terén, de most is a Kossuth téren, tehát az hülye az a politikai hatalom, amelyik ezt nem veszi komolyan, és hát azért nagyon sok belső válságot is látunk, csak észre se vesszük. A mai beszélgetést szokásunktól eltérően két közvéleménykutatással kezdem. Az egyik a márciusban a Republikon Intézet által készített havi felmérés a pártok támogatottságáról. A másik szakmai értelemben nem közvéleménykutatás, de sokat elárul a választópolgárok közérzetéről, lelkiállapotáról. Ez Magyar Péter április 6-ai Kossuth téri tüntetése, amelyet ő nemzeti menet néven hirdetett meg. A Republikon március 26-a és április 2-a között megmérte Magyar Péter akkor nem létezett pártjának potenciális támogatottságát, és arra jutott, hogy ha Magyar Péternek lenne pártja, a teljes népesség 11%-a, a pártválasztók 15%-a szavazna rá. Ezzel Magyar nem megnevezett pártja, nem létező pártja a Demokratikus Koalíció mögött szorosan a második legerősebb ellenzéki párt lenne, lehagyva a Mi Hazánk, Momentum, Kutyapárt triót. A mérés szerint a Fidesz és a Demokratikus Koalíció támogatottságát nem csökkentené szignifikáns, azaz érdemi módon Magyar Péter nem létező pártja, azonban a Kutyapárt és különösen a Momentum támogatottságát már statisztikailag releváns mértékben befolyásolná. Erre majd még később visszatérünk. A másik jelzés, amely képet ad a hazai közvélemény közérzetéről, illetve állapotáról, az a számos videófelvétel, amely a Kossuth teret és a mellékutcákat megtöltő tömegről készült a múlt szombat délután a Magyar Péter fémjelezte nagygyűlés helyszínén. A rendőrség utóbb cáfolt adatai szerint 250 000, a kormánypropaganda szerint csak 24 000, a valóságban 300-400 000 ember lehetett a Kossuth téren a múlt szombaton, legalábbis Magyar Péter szerint. Ezzel szemben a Lakmus tényellenőrző online újság azt állítja, hogy precíz számításuk szerint 100 000-en vettek részt a szombati tüntetésen, ennél nem sokkal többen. Emlékezhetünk rá, Orbán Viktornak sikerült kivinnie ugyanerre a helyszínre 2002. április 13-án az elbukott választás után 400 000-re becsült tömeget, bár Rákai Kálmán Filip, az akkori tüntetés műsorvezetőjének közlése szerint ők akkor 2 millióan voltak. Hogyan jutottunk idáig, hogy egy még nem létező, legalábbis a felmérés idején még nem létezett pártot a nagyon is létező vezetője alig 2 hónap alatt jelentős politikai erővé tudta formálni? Milyen állomások, dilemmák, milyen konfliktusok, kampányok kövezték ki Magyar Péter február 11-e óta tartó diadalmenetét, amikor is először jelent meg és adott hosszas interjút a Partizán nevű YouTube csatornának. Erről beszélgetünk, illetve erről cserélünk eszmét Vásárhelyi Mária szociológussal. De hadd bocsássak előre egy kérést, nyilvánvalóan ezekben a napokban, hetekben felhevült állapotban vannak Magyar Péter rajongói, és talán az ellenzői is. Azt hiszem, mi szakemberként, Vásárhelyi Mária szociológusként, én műsorkészítőként nem tartozunk egyik táborhoz sem. Az a dolgunk, hogy a saját értékrendünk alapján, amellyel az életünket éljük és a munkánkat végezzük, végig gondoljuk ezt a több szempontból is rendhagyó történetet, Magyar Péter történetét. És ez hangsúlyos, bárki állítja is az ellenkezőjét, ne higgyenek neki, mindenki ugyanis a saját értékrendje alapján ítéli meg azokat a jelenségeket, amelyekről véleményt mond, és ez így van jól. Csak annyit kérek, hogy legyen türelmük végighallgatni, esetleg a saját értékrendjük alapján újra végig gondolni mindazt, amiről most beszélgetni fogunk,
és ne első indulatuk meg futó benyomásaik alapján kommenteljenek, még akkor sem, ha nagyon nem értenek egyet kettőnk közül bármelyikünkkel is. Tehát beszélgetés következik Vásárhelyi Mária szociológussal. Milyen szorosan követi a Magyar Péter jelenséget? Mindenképp egy nagyon érdekes jelenség. Komoly hullámzást okozott itt a hazai politikai közéletben, meg egyáltalán tényleg egy ilyen állóvízben nagyon nagy hullámokat kevert. Mielőtt belekezdünk az alaposabb beszélgetésbe, hadd mellékeljek önhöz is egy rövid életrajzot, azon kevesek kedvéért, akik nem ismernék. Vásárhelyi Mária Budapesten született 1953-ban, szociológus, a szociológia tudomány kandidátusa, a Magyar Tudományos Akadémia tudományos főmunkatársa. Apja Vásárhelyi Miklós újságíró, sajtótörténész, a Nagy Imre kormány szóvivője, a Nagy Imre per vádlottja, a demokratikus ellenzék tagja volt, részt vett a demokratikus ellenzék megalakításában és tevékenységében. 1983-tól haláláig a Magyarországi Soros Alapítvány elnöke, 1990 és 94 között SZDSZ-es országgyűlési képviselő volt, anyja középiskolai történelemtanárként dolgozott. Vásárhelyi Mária Marx Károly Közgazdaságtudományi Egyetemre járt, ott szerzett diplomát 1976-ban. Az egyetem elvégzése után 1991-ig a Magyar Rádió Tömegkommunikációs Kutatóközpontjában dolgozott, tudományos kutatóként, média és közvéleménykutatással foglalkozott. 1991-től 2010-ig a Kommunikáció Elméleti Kutatóközpont tudományos főmunkatársa volt, fő kutatási témái közvélemény és médiakutatás, a rendszerváltás szociológiája, történelmi ismeretek, történelmi tudat a magyar lakosság körében. Összesen 25 könyv szerzője, társszerzője vagy szerkesztője, 1990 óta rendszeresen jelennek meg írásai az Élet és Irodalomban, a Mozgóvilágban és a Jelen című hetilapban. Oroszból felsőfokú, franciából középfokú nyelvvizsgája van. 2 testvére közül nővére újságíró, szerkesztő, a HVG nemzetközi rovatának vezetője volt, bátyja vállalkozó, menedzser. Kitüntetései közül a Göncz Árpád által adományozott köztársasági elnöki aranyéremre a legbüszkébb. 3 gyereke van, fia zenész, aki 5 éve Bécsben él, 2 lánya a civil szférában dolgozik, egyikük a Gyökerek és Szárnyak civil alapítvány vezetője, másik lánya a családon belüli erőszak és az emberkereskedelem, prostitúció áldozatainak segítésével foglalkozó NANE alapítvány munkatársa. 4 unokája van. Minden rendben? Teljesen. Na hát, hogyha semmi lényeges elem nem marad ki ebből az életrajzból, akkor már belekezdünk a beszélgetésbe, amelynek elején azért azt leszögezném, leginkább nézőink kedvéért, hogy a következőkben nem szeretnék senkitől semmiféle hitet és reményt elvenni, de mégiscsak fontosnak tartom, hogy reménykedéseink közepette azért ne veszítsük el tisztánlátásunkat. Csak ennyit akartam mondani az elején, amolyan alapvetésként. Én a bevezetőben hivatkoztam 2 közvéleménykutatásra. A Republikon Intézet március 26 és április 2-a között megmérte Magyar Péter nem létezett pártjának potenciális támogatottságát, és hát arra jutott, hogyha Magyar Péternek lenne pártja, keddest, amikor ezt a beszélgetést felvesszük, még nincs megnevezett pártja Magyar Péternek, a teljes népesség 11%, a pártválasztók 15%-a szavazna rá. Magyar Péter még meg nem nevezett pártja a Demokratikus Koalíció mögött, vagy mellett, legalábbis most a közvéleménykutatások ezt mutatják, szorosan a második legerősebb ellenzéki párt lenne, lehagyva a Mi Hazánk, Momentum, illetve a Kutyapárt triót. A másik jelzés, amit még itt rögtön az elején szeretnék leszögezni, és ez képet ad tulajdonképpen a közvélemény állapotáról, az a számos fotó és videó felvétel, amely a Kossuth teret és a mellékutcákat megtöltő tömegről készült a múlt szombat délután a Magyar Péter meghirdette nagygyűlésről. Ön szerint miről árulkodnak ezek az adatok? Elege van az embereknek a Fideszből, vagy alapvetően jobbról tartják leválthatónak a jelenlegi rendszert, hiszen balról, középről és liberális oldalról ez igen régóta nem megy, vagy unalmasnak, sablonosnak tartják az ellenzéki pártok beszédmódját, de talán elegük van az ellenzéki pártok egymást marásából. Ön melyik válasz lehetőségben látja az igazságot?
jól látható, hogy a társadalom jelentős része rettenetesen csalódott. Én úgy gondolom, hogy a Fidesz szavazóinak egy része is csalódott, és csalódottak az ellenzéki szavazók is, és ez mostanáig egy ilyen apályt idézett elő, tehát egy ilyen nagyon apatikus közhangulatot, és hát azt nem lehet elvitatni, hogy Magyar Péter ezt az állóvizet nagyon felkavarta. Mondjuk én azt a kérdést, hogy ha lenne Magyar Péternek pártja, akkor rászavazna, egy kicsit infantilisnek gondolom, tehát azért egy párt az nem arról szól, hogy Magyar Péter, és akkor utána tök mindegy, hogy ki van benne, meg mi van benne, meg miről szól ez a párt, tehát úgy gondolom, hogy erre az emberek egy ilyen közvéleménykutatási szituációban nagyon könnyen válaszolják azt, hogy hát persze, hogy rászavaznánk, miközben nagyjából azért nem tudják, hogy mire szavaznának, hiszen nem tudjuk, hogy miről szól ez a párt, hanem pillanatnyilag még nincs is. Azt nem vitatom, hogy hatalmas tömeget mozgósít, és hát reményt ad az embereknek, ami önmagában nagyon jó szerintem. Tehát az, hogy én is néztem ott a tömeget, és mosolygó emberek, és felszabadultan beszélgetnek egymással, és ezen kívül is, tehát, hogy az embereket elkezdte foglalkoztatni a közélet, a politika. Ugye eddig mind az volt, hogy undorral eltolták maguktól ezt a kérdést, most elkezdtek erről beszélgetni, tehát hogyha ülök egy kávézóba, vagy megyek a tömegközlekedésen, akkor az egy teljesen új élmény, hogy az emberek politikáról beszélgetnek. Tehát ez nagyon jó dolog szerintem, ugyanakkor azért számos agályom is van. Az ellenzéki pártokkal valóban úgy gondolja, hogy telítődtek az emberek? Tehát egyrészt unalmasnak, érdektelennek látják őket, másrészt pedig semmiféle olyan innovációt nem látnak bennük, amelyhez érdemes lenne nemhogy csatlakozni, de akár csak amin érdemes lenne elgondolkodni. Én szerintem az emberekhez nagyon kevés információ jut el az ellenzéki pártokról, ezt valahogy soha nem kalkuláljuk bele, amikor az ellenzéki pártokról beszélünk, hogy milyen elképesztő hátrányban vannak a nyilvánosságot tekintve, tehát tulajdonképpen az online nyilvánosságon kívül valódi ellenzéki média nem létezik Magyarországon, miközben ezerrel öntik a lakosságra a kormány propagandát és a kormány narratíváját, tehát én elég igazságtalannak tartom azt, ahogyan az ellenzéki pártokról beszélnek az emberek, vagy az emberek többsége, és én nem értek egyet azzal sem, hogy nem csinálnak semmit, mert nyilván vannak olyan képviselők, akik nem csinálnak semmit, de azért én összességében úgy látom, hogy próbálnak csinálni, csak hát rettenetesen nehéz helyzetben vannak, és még sokszor úgy érzem, hogy a független média is méltánytalanul bánik velük. Ebben majd részletesen belemegyünk, de azért mondjuk az ellenzéki pártok is rengeteg okot szolgáltatnak arra, hogy ez a fajta közömbösödés vagy távolságtartás bekövetkezzen. Tehát például a széthúzásuk, a marakodásuk az meglehetősen jellemző volt különösképpen az utóbbi időben. Ön hogy látja, nem elsősorban a Momentum és valamennyire az LMP hajt elsősorban Gyurcsány Ferenc pártjára? Donát Anna, Momentum elnök például igen látványosan tette ezt az utóbbi hónapokban. Én nem hiszem, hogy komolyan gondolják, hogy a DK szavazótáborból ők le tudnak hasítani, mert azért az egy nagyon elkötelezett szavazótábor, ahogy én látom. De én szerintem ez azért abszurd, mert hát van egy párt, aminek van 8-900 ezer szavazója. Most akkor az hogy van elképzelve, hogy Gyurcsány nélkül? Tehát én azt gondolom, hogy ezt mégiscsak ő építette föl, és ő vonzotta ide ezeket az embereket, és ezt tudomásul kéne venni, és el kéne fogadni, hogy ez egy adottság az ellenzéki oldalon, ezzel együtt kell élni, és én úgy gondolom, hogy most már a Fideszből is tényleg morzsolódnak le. Nem én úgy gondolom, hanem egyértelműen mutatják a közvéleménykutatások. Tehát nyilván őrájuk kéne hajtani, és nem abból megélni, hogy a DK tagjait meg támogatóit szidalmazzák, mert
Én ezt rendkívül kontraproduktívnak gondolom. Azt ön például tényszerűen tapasztal, hogy a Demokratikus Koalíció, tehát Gyurcsány pártjának bármely politikusa beszállt volna ebbe az adok-kapokba? Azaz, hogy visszatámadott volna, vádolta, minősítette volna a többi ellenzéki pártot, vagy akár csak védekezett volna a sorozatos támadások ellen? Én úgy látom, hogy ez egy nagyon tudatos stratégia a DK részéről, hogy nem reagál ezekre a támadásokra. Szerintem ezt helyesen is teszik, mert ez csak erodálja a bizalmat az egész ellenzéki oldalban, de ugye a közbeszéd úgy kezeli ezt, hogy az ellenzéki pártok marakodnak. Látszólag egy nagyot ugrunk, de még az ellenzékre visszatérünk. Magyar Péter történetéhez akarok kiukadni. Magyar Péter volt felesége, Varga Judit lemondásának napjára datálódik tulajdonképpen Magyar első, még Facebookos kifakadása. Sokszor elmondták már, hogy sem a február 11-i Partizán beszélgetésben, amelyet idáig már több mint 2,5 millióan láttak, sem a március 15-i nagygyűlésen Magyar Péter egy kicsivel sem mondott többet és mást, mint amiről az ellenzék és a sajtó hosszú évek óta beszél. Mégis, ön szerint mitől más, mitől érdekesebb, mitől hitelesebb az emberek jelentős része számára Magyar Péter? Egyrészt ebben biztos, hogy nagy szerepe van annak, hogy ő belülről érkezett. Már hogy a Fideszen belülről. A Fideszen belülről. Fontos szerepet játszik az, hogy azért ő nagyon benfentes információkkal rendelkezik, tehát azért mégiscsak az igazságügyminiszternek volt a férje, és hát nyilván sokkal többet tud annál, mint amennyit elmond. Ezen kívül az emberek nagyon szeretik a bulvárt, tehát egy ilyen házassági válság, ami szerintem egyáltalán nem tartozik ránk. És különösen, ha mindez egy olyan közösségből szivárog ki, amelyikből az elmúlt 15 évben lényegében semmi. A remény az egy ilyen dolog, hogy kapaszkodnak, egyre inkább kapaszkodnak az emberek valamibe, ami valami mást ígér, mint amiben élünk 15 éve. Azt, hogy Magyar Péter a NER belső köreiből ugrott ki, még ha nem is az első vonalból, ez persze másként meséli ugye ő, és másként az Orbáni propaganda gépezet. Magyar szerint ő áldozatot hozott, amikor lemondott minden jól, sőt nagyon jól fizető állásáról. A Fidesz propaganda szerint meg könnyű lemondani úgy, hogy a volt felesége kegyvesztettsége után mindenhonnan úgyis kirúgták volna őt. Ha csak egy pillanatra is mondjuk a Fidesz propagandát tekintjük igaznak, mit árul el ön szerint a NER rendszeréről az, ha maga a rendszer propagandája is azt állítja, hogy nem a tehetség, nem a felkészültség, nem a szakértelem számít, hanem a rokoni kapcsolat, azaz náluk a feleség szolgálataiért a férjet jutalmazzák, és ha bukik a feleség, buknia kell természetesen a férjnek is. Engem nem lepett meg, tehát én azt is mondhatnám, hogy a NER rendszerében ezt teljesen természetesnek tartom, és már nem szégyelik ők se, vagy úgy gondolják, hogy ez még mindig kevesebb kárt okoz a pártnak, a rendszernek, mint hogyha a Magyar Péter egy áldozat lenne. Én se tartom egyébként áldozatnak. Azt gondolom, hogy aki így kerül egy állásba, az így is veszti el. Egyébként levon bármit is Magyar Péter elszántságának, bátorságának az értékéből, amelyel kiállt a nyilvánosság elé az, ha esetleg a kormánypropagandának van igaza, azaz úgyis kirúgták volna őt mindenhonnan? Én is úgy gondolom, hogy ez egy bátor dolog volt, hogy ő ezzel kiállt, miközben úgy gondolom, hogy ebben azért nagyon sok a sértettség és a bosszúvágy, de hát végül is mindegy, hogy milyen motivációk alapján, de mégiscsak egy bátor dolog az, hogy kiáll a nyilvánosság elé. És itt szeretnék egy nagyon fontos dolgot elmondani, hogy itt mindig a pillanatot nézzük a politikai elemzők, és szerintem a politika az egy folyamat. Az, hogy Magyar Péternek ilyen lelkes tábora lett pillanatok alatt, ez egyszerűen azért van, mert az elégedetlenség nagyon nagy mértékben fokozódott a társadalomban, beleértve a Fidesz támogatóinak is egy részét. Tehát ez nem úgy volt, hogy egyszer csak elénk állt Magyar Péter, és akkor rájöttek az emberek, hogy
milyen jó fej, meg milyen jókat mond, hanem nagyon nagy a társadalmi elégedetlenség, és ugyanúgy, ahogy szerintem az influencer tüntetés is alapvetően az elégedetlenség miatt jött létre, és volt ilyen sikeres. Ezek ilyen szelepek, amiken úgy érzi az elégedetlen emberek, hogy kifejezhetik az elégedetlenségüket. Ezzel nem lebecsülni akarom, csak úgy gondolom, hogy ehhez kell egy ilyen nagyfokú társadalmi elégedetlenség, és mindenki másért megy ki. Magyar Péter a felbukkanása óta mit gondol, jól, taktikusan adagol, amikor újabb és újabb apró ecsetvonásokat tesz hozzá az Orbán rendszerről festett képhez, nagyszámú Facebookos bejegyzésében és még több interjújában, illetve kommentjében? Hát az biztos, hogy egy felépített kampány, tehát nem abban a pillanatban jutnak eszébe ezek a történetek. Én egy komoly stábot képzelek oda a tüntetések megrendezése mögé is, és az egész nagyon jól végiggondolt kommunikációs stratégia. Pont ezt akarom ezzel kérdezni, hogy Magyar Péternek ez a taktikussága, a figyelem ébrentartásának szándéka nem utal-e mégis arra, hogy kezdettől jelen volt nála a politikai karrier, mint ambíció? Biztos, persze, de ő nem számított arra, hogy ilyen nagy közérdeklődésre és népszerűségre tarthat számot, de hogy célja volt ezzel, és politikai célja, azt nem lehet kétségbe vonni. Egy fontos kérdés persze az, hogy mi lehet Magyar Péter fejében, ugyanis ott már hát az én véleményem szerint legalábbis talán jócskán ellentmondásokat. Ön szerint például mi az oka annak, hogy jó sokáig Rogán Antalt nevezte meg a rendszer főbűnösének, és Orbán Viktorról, aki mégiscsak ugye a rendszer kiötlője, kiépítője és működtetője, voltaképpen egy rossz szava sem volt magyarnak? Ugye Rogánra és Poltra hegyezte ki az első perctől, amit mond. Nyilván ebben szocializációs dolgok is szerepet játszanak, hogy azért ő Orbán Viktorra nagyon felnézett, és szerintem bizonyos értelemben most is felnéz. Tehát az, hogy Orbán Viktor ezt meg tudta csinálni. Mert én úgy látom, hogy Magyar Péternek amúgy a rendszerrel nincs olyan sok baja, csak személyekkel van baja, akik ezt a rendszert működtetik. De el lehet tekinteni Orbántól, aki a rendszer kiötlője, működtetője, kiépítője? Ő szerintem egy Orbán rajongó volt, ő neki nagyon imponál az, amit Orbán Viktor összehozott. De azért, hogyha megfigyeljük, most is Orbánt azért kiméli. Tehát ahhoz képest, hogy mondjuk én úgy gondolom, hogy az egész rendszer, ha le akarnám írni, akkor azt mondom, hogy Orbán Viktor, mert Orbán Viktor nélkül ez a rendszer nincs, erről meg vagyok győződve, mármint hogy úgy van felépítve. Azért ő még mindig kesztyűskézzel bánik Orbán Viktorral, tehát hogyha most ezt a múlt szombati tüntetésen elmondott beszédét megnézzük, ott is Orbán Viktor neve talán egyszer hangzott el, akkor is Gyurcsány Ferenccel összefüggésben, tehát alapvetően nem a rendszerrel van problémája, hanem a rendszer működtetőivel. Orbán feltűnő kimérését később azzal oldotta föl Magyar Péter, hogy a mai miniszterelnök nem lehetne az ő miniszterelnöke, hisz benne van a politikai tervében, hogy senki nem töltheti be azt hiszem 2 ciklusnál tovább a miniszterelnöki funkciót, Orbán meg már jóval túl van ezen. Ön azt el tudja képzelni, hogy Orbán Viktor Magyar Péter tervének megfelelően majd önként távozik? Egyáltalán ön el tud képzelni egy Orbán nélküli Fideszt? Hát egyrészt nem tudok elképzelni, másrészt ez az egész forgatókönyv teljesen abszurd, hiszen ahhoz először alkotmányt kellene módosítani, amit egyébként én helyesnek tartanék, hogy korlátozzák azt, hogy valaki mennyi ideig töltheti be a miniszterelnöki pozíciót, de hát ezek ilyen megalapozatlan, mert nyilván nagyon népszerű kijelentések, hogy másnap Polt Péter nem lesz a legfőbb ügyész.
hogyan? Hát ő fogja leváltani, vagy ez hogy van elképzelve? Hát azért, ha valaki egy jogállamban, egy jogrendbe gondolkodik, nem tudom, még ha meg is nyeri a választást, hogy akkor másnap kirúgom a legfőbb ügyészt. Ha már a demokrácia és jogállam kérdését említette, a politikai pályát Magyar Péter azzal indította, ebben az előbb említett Partizán interjúban, hogy elmondta, mit gondol ezekről, mármint a demokráciáról és a jogállamról, szó szerint idézem. Teljesen mindegy, hogy jogállam vagy demokrácia van-e, nem szeretem ezeket a szavakat, mert teljesen feleslegesek, mert erről beszélünk, és a lényegről nem beszélünk, arról, hogy kialakulhat-e az normálisan egy országban, hogy pár családi az ország fele. Szerintem nem. És teljesen mindegy, hogy jogállam van-e, a bíróságok függetlenek-e, azok egyébként, vagy hogy az ügyészség végzi a dolgát, tételezzük fel, hogy végzi, hogy a rendőrség végzi-e, tételezzük fel, hogy végzi, nem ez a lényeg, hanem az, ami a belső körökben folyik. Eddig az idézet. Na most akkor ön szerint Magyar Péter érti, hogy mi az összefüggés jogállam és demokrácia, meg a lopásra és a társadalom elnyomására berendezkedett autokrácia között? Amit mondtam, hogy neki nem ezzel van igazából problémája, hogy itt tényleg egy nagyon kemény autokráciában élünk, hanem azzal, hogy kik csinálják ezt az autokráciát. Ez az egész oligarcha rendszer, ami valóban rettenetesen visszataszító és káros, de hát ez azért épülhetett föl, mert nincs jogállam és nincs demokrácia. Egy demokráciában ez elképzelhetetlen, hogy családtagok meg családi barátok legyenek az ország leggazdagabb emberei, mert vannak a fékek és ellensúlyok, és van a hatalommegosztás, és egy állandó kontroll alatt van a hatalom. Voltaképpen ezt az emberek többsége így nem tudja, nem érti, és sokkal hangzatosabb, sokkal könnyebben emészthető az, amit ő mond, mert azt egyszerűen mindenki magáévá tudja tenni, az is, aki nem olvas, nem tájékozódik, csak érzületi politizálást folytat. Igen, látszik akkor is, amikor megszólítja az ő potenciális támogatóit, hogy most már patika mérlegen adagolja, hogy mit szeretnének hallani az ő választói, ami azért egy nagyon heterogén társaság, és én úgy gondolom, hogy Magyarországon, de általában is középről nem nagyon lehet mondjuk választást nyerni. Márpedig Magyar Péter középre helyezi magát. Igen, de hát teljesen nyilvánvalóan ő nem középen áll. Ő egy jobboldali, ezt el is mondta egyébként, jobboldali meggyőződésű ember, de hát nyilván úgy gondolja, hogy középről lehet a legtöbb szavazót megszólítani. Én ezt hosszú távon nem hiszem el. Magyar Péter azt mondja, és tekintetben az egykori Milla, valamint a Lehet Más a politika, illetve Márki-Zay Péter és a Momentum nyomdokán jár, hogy az egész politikai elitet ugye le kell váltani, ki kell söpörni a teljes mai ellenzéket. Idézem ismét Magyar Pétert. Semmiféle regnáló országgyűlési, vagy korábban az országos politikában lévő erővel nem fogunk semmilyen szövetséget kötni. De azt is mondja, és megint csak szó szerint idézem, a mi programunknak az az első pontja lesz, hogy a kormány működésének első napján az összes 2/3 bebetonozott funkcióban lévő tisztviselőt leváltjuk, és onnantól közösen a pártok, mint a régi szép időkben megállapodnak az új jelöltekről. Szóval vajon milyen pártokra gondolhat, ha az egész mai ellenzéket, tehát az összes ellenzéki pártot fogja és leváltja? Akkor kivel akar együttműködni, mert hát valamilyen együttműködésre rá lesz kényszerítve, tehát ha csak egyedül nem fog 2/3 többséghez jutni, de hát ezt nem tartom reálisnak. Ezek mind olyan ígéretek, amik most nagyon tetszenek a nagyon elégedetlen embereknek, de amik megkérdőjelezik az ő egész jogállammal szembeni elkötelezettségét. Mi az, hogy egyik napról a másikra kirúgunk mindenkit, akit itt bebetonoztak. Tényleg szörnyű, hogy hát nagyon ki van ez találva, hogy 9 évre meg életfogytiglanra vannak kinevezve, de hát azért ez egy jogi procedúra, hogy ezektől az emberektől tényleg meg kell szabadulni, szerintem is, de hát nem úgy, hogy megnyerjük a választást, és másnap mindenkit kirúgunk. Ezt a Fidesz csinálta, emlékezzünk rá 2010-ben, hogy ugye rendőrökkel, meg nem tudom milyen emberekkel bement munkahelyekre, lezáratták a számítógépeket, anélkül, hogy bármit megkérdeztek, meghallgattak volna, kirúgtak mindenkit, de hát
az nagyon nem tetszett nekünk, vagy nagyon nem tetszik egy demokratának szerintem, és akkor se fog tetszeni, hogyha ezt a Magyar Péter vezényeli. Egyáltalán miért tesz egyenlőségjelet minden újonnan alakuló politikai képződmény az 1990 és 2010 között kiépült demokratikus rendszer és a mai elnyomó rendszer közé? Hiszen bármennyi hibával működik is, de abban a 20 évben, tehát 1990 és 2010 között mégiscsak fokozatosan kiépültek a hatalmat ellenőrző és az állampolgárokat védő intézmények, funkciók, létezett politikai és gazdasági verseny, volt értelmezhető szociálpolitika például, az állam nem uralta el a társadalom teljes életét, és ha volt is korrupció, mert nyilvánvalóan volt, de az nem a rendszer meghatározó alapegysége volt, nem arra épült jószerivel a teljes kormányzás, nem? Az ellenzéki pártok többségének a demokratikus elkötelezettségét azért nem lehet kétségbe vonni, függetlenül attól, hogy sok mindenben egyetértünk velük, vagy nem, de az, hogy ők elkötelezettek a demokrácia ügye iránt, azt szerintem nem lehet kétségbe vonni. Ugye ki akarja söpörni a teljes mai ellenzéket, a politikai elitet, ahogy ezt ő fogalmazza, csak hogy aki ezt mondja, Magyar Péter maga is a politikai elit része volt hosszú évekig, ugyan a Fidesz oldalán, de mégiscsak része volt, és politikusként is látszólag az elit része lesz. De aki ki akarja söpörni a teljes mai ellenzéket, az nem az ellenzéki választópolgároknak a nagy részét is ki akarja söpörni. A Momentum 5-7%-nyi választóit épp úgy, mint mondjuk a Demokratikus Koalíció 16-18%-nyi szavazóit? Ő úgy gondolja, hogy le tudja választani ezeket a szavazókat ezekről a pártokról. Lehet, hogy minden pártból el tud szipkázni, kitől többet, kitől kevesebbet a választóik közül, de azért az egészet nem. A politikai számítás nem lehet ott például Magyar Péter Gyurcsány szidalmazása mögött, hiszen ő maga, tehát Magyar Péter mondta 1-2 hete a Spinoza Színházban Rangos Katalinnak, én azt átgondoltam, hogy kire érdemes lőni. Azt gondolom, hogy Rogán Antal a legnépszerűtlenebb figura Magyarországon, Gyurcsány Ferenc mellett, a Fideszen belül meg biztosan a legnépszerűtlenebb. Szóval Magyar Péter tudatosan lövi a legnagyobb ellenzéki párt elnökét, és az ellenzékből jószerével csak őt, csak Gyurcsányt. Nyilván ki van számítva, hogy hova kell lőnie, tehát tulajdonképpen még becsülöm is, hogy ilyen őszintén elmondja. Attól függetlenül, hogy én azt nem gondolom, hogy ő a DK-tól jelentős szavazókat számot el tud vonni, de azt gondolom, hogy azokat meg tudja ezzel szólítani önmagában, akik azt mondják, hogy nem Fidesz, de nem is Gyurcsány, és ő ezekre, ugyanúgy, hogy a Momentum, meg a kétfarkú kutyapárt is, ő ezekre hajt alapvetően. És az hogy van, hogy egyaránt bűnösnek minősíti Gyurcsány Ferencet és Orbán Viktort? Sőt, tulajdonképpen Gyurcsányt, ahogy én figyelem, mintha még felelősebbé is tenni azért, hogy Orbán még mindig a színen van. Újra és újra a legtöbb fórumon, a legtöbb interjújában elmondja azt az ócska közhelyet, amit aztán a fél ország, persze gondolkodás nélkül elhitt és átvett, hogy egymást tartja a hatalomba ez a két ember, tehát Gyurcsány Ferencnek érdeke, hogy Orbán uralkodjon Magyarországon, Orbánnak meg az, hogy Gyurcsánnyal riogathasson. Ön érti ezt? Hát érteni értem, mert valóban erre van szocializálva ez a társadalom, tehát ő tulajdonképpen a Fidesz narratíváját erősíti ezzel. Valóban Gyurcsány Ferenc a legnépszerűtlenebb politikus Magyarországon, tehát ez nem egy légből kapott elképzelés, de ha ő tényleg nem lát különbséget a Gyurcsány kormány ideje alatt történtekkel, minden bajával együtt is, én azt gondolom, hogy Gyurcsány Ferenc egy demokrata, Orbán Viktor meg abszolút nem egy demokrata, és aki ezt nem érzi, ezt a különbséget, akkor nincs érzékenység benne. De én gondolom, nyilván látja a különbséget, csak... Magyar Péter. Igen, csak hát ő
ő ezzel a narratívával akar sikereket elérni. Az biztos, hogy a Fidesz elképesztő mennyiségű energiát és pénzt áldozott a Gyurcsány imázsának a teljes lerombolásához, és annak a felépítésére, hogy minden bajnak ő az okozója. De csak azért, mert Gyurcsány egy képességes ember volt, és Orbán meglátta benne a reális riválisát? Nem, szerintem nem csak azért, hanem egyrészt szerintem Orbánban is volt egy iszonyatos bosszúvágy, ugye főleg az a miniszterelnöki vita óta, ahol hát azért valljuk be, hogy Gyurcsány Ferenc lemosta a színpadról Orbán Viktort, de azt nem gondolom, hogyha Gyurcsány Ferenc lelépne a színről, az bármilyen szinten erodálná Orbán hatalmát. Orbán hatalmát ez nem befolyásolná szerintem. De hogy jött létre, és miért hangoztatják azt, és nem csak Magyar Péter, hanem sokan, hogy Orbán nélkül nincs Gyurcsány, Gyurcsány nélkül nincs Orbán. Ha mélyre ásunk, vagy megpróbáljuk elemezni, ez egyszerűen nem igaz. Tehát ha Orbán kikerül a hatalomból, attól még Gyurcsány létezhet, mert nem Orbán által létezik, és fordítva is igaz, ha nincs Gyurcsány, attól még a Orbán ugyanolyan teljhatalommal rendelkezhet. Azt mondja Magyar Péter, megint idézem, nem tudod a saját víziódat átvinni, mert van egy Gyurcsány, meg egy Orbán, és azok együtt pingpongoznak, teniszeznek, és jól elvannak. Na most miért nem kérdezi meg tőle akkor egy újságíró, aki éppen akkor vele interjút készít, hogy hol pingpongoztak ők együtt, hol teniszeztek együtt, hol vannak együtt jól Gyurcsány és Orbán? Konkrét helyszíneket, konkrét időpontokat kérnék, mert a levegőbe beszélni azért csak nem lehet. De hát sajnos lehet, és nyilván vannak sokan, akiknek tetszik. Ez egy bevett fordulat, hogy ők egymást tartják életben. Én ebben semmiféle racionalitást nem látok, szerintem ez egy szimpla hazugság. Haladjunk akkor tovább a Magyar Péter jelenség elemzésében. Magyar Péter többször beszélt róla, hogy titokban felvételeket készített otthon a feleségével folytatott beszélgetéseiről. Aztán nyilvánosságra is hozott egyet. Ön hogyan értékeli a történetnek ezt a mozzanatát? Nem tudok gondolkodni ebben a dimenzióban, mert én nem gondolom, hogy a cél szentesíti az eszközt, és szerintem ez mindig szörnyű történelmi tragédiákhoz vezetett, amikor úgy gondolták a hatalomban lévők, hogy a cél elérése érdekében bármilyen eszköz igénybe vehető. Nekem ez hát nem az ízlésem szerint való, de azt kell mondanom, hogy azért a zsák meg a foltja, mert ugyanígy nem tartom elfogadhatónak azt se, hogy Varga Judit leül, és elmondja az ő házasságának a saját verzióban való történetét, tehát én úgy gondolom, hogy ők nagyon jól kiegészítik egymást. Őszintén szóval rettenetesen sajnálom azt a 3 gyereket. Ez 3 kamasz fiú, akik hát bele se akarok gondolni, hogy mit élhetnek át egyrészt saját maguk is, másrészt, hogy a környezetüktől, hát azért tudjuk, hogy amúgy is mennyi rossz indulat, meg gonoszság övezheti őket attól, hogy hát ugye eddig ők azért nagyon menők voltak, hát elképesztő jó körülmények között éltek, nyilván nyelveket beszél, tehát hogy az uralkodó elit tagjainak gyermekei voltak, és akkor egyik pillanatról a másikra belezuhanni egy ilyen borzalomba, nagyon sajnálom őket. És ön hogyan értékeli ennek a titokban készült felvételnek a tartalmát, azaz azt a tényt, amelyet ugye eddig is sejtettünk, amelyre közvetett bizonyítékok eddig is voltak, de most már benfentes vallomás is van arról, hogy egy súlyos és a hatalom legfelsőbb köreig nyúló korrupciós ügy nyomozati anyagába belenyúlt a kormány, azaz néhány kormánytag. Szerintem ennél súlyosabb dolog nem derülhet ki egy regnáló hatalomról, mint hogy a hatalmi ágak beleavatkoznak egymás munkájába és manipulálják azt. Minden normális országban ennél sokkal kevesebbért is le kell mondani a kormánynak. Ennél nagyobb botrány
nem történhet szerintem. Hogyha egy igazságügyminiszter mond ilyet egy minisztertársáról, akkor hát ha ezt nem fogadjuk el bizonyító, vagy legalább olyan erejű ténynek, aminek utána kéne járni, föl kéne göngyölíteni, akkor nem tudom, hogy mi az, ami ilyen bizonyító erejű lenne. Ön szerint egyébként hozzátett bármennyit is Magyar Péter szárnyaló népszerűségéhez a feleségével készített titkos felvétel nyilvánosságra hozatala? Ebben biztos vagyok. Nyilván önmagában az a tény, hogy ő az igazságügyminiszter férje volt, ettől az, amit ő mond, az érdekes, meg fontos lehet, de azért, ha semmiféle bizonyíték nem állt volna rendelkezésére, akkor sokkal könnyebb lett volna lesöpörni az asztalról azt, amit mond. Jött aztán a feleség, Varga Judit többrendbeli nyilvános vallomása a korábbi házassága borzalmairól. A Facebookon azt hiszem 2 hosszú monológ, a YouTube egyik bulvár csatornáján egy majd 2 órás panaszáradat formájában ugyancsak. Megmondom őszintén, engem megdöbbentett, és bizonyos értelemben el is keserített, hogy egy ember ilyen mértékig képes a nyilvánosság elé tárni magánélete borzalmait, ami szerintem senki másra, csak rá és a férjére tartozik. Ettől fogva meg fog változni a magyar közélet, közbeszéd is, mert eddig azért a magánéletet viszonylag tiszteletbe tartották, tehát ezek a házassági csalások, meg válságok, meg valahogy ez így tiszteletbe volt tartva. Szerintem mostantól ennek teljesen szabad folyást engedtek, tehát ennyiben meg fog változni szerintem a közbeszéd, hogy hát egy zsilip fölnyílt tulajdonképpen. Úgy gondolom, hogy Varga Juditot 2-szer végezte ki a Fidesz kormány. Egyszer akkor, amikor biztos vagyok benne, hogy felső nyomásra aláíratták vele a kegyelmi kérvényt, amit ő nem akart eredetileg aláírni, és utána ezért kirúgták, és másodszor akkor, amikor hát nyilván ugyancsak felső nyomásra odaült a stúdióba és elpanaszolta. Ez szerintem egy morális kivégzés, tehát lehet, hogy most a Fidesz azt gondolja, hogy ezzel jót tett Varga Judit, szerintem egyébként nem igazán, mármint hogy jót tett a pártnak, de őt morálisan és előbb-utóbb egzisztenciálisan is teljesen megsemmisítették. Ezzel Varga Juditnak az egyik célja az lehetett, hogy nyilván bosszút álljon a volt férjén a titkos felvétel elkészítése és nyilvánosságra hozása miatt. A másik célja pedig, és ez már, ahogy mondja, az Orbán hatalom céljait is szolgálta, Magyar Péter lejáratása, ember és ezáltal politikusi hitelességének az aláásása volt, ugye? Alapvetően sokkal nagyobb szerepe van ebben, hogy ő ezt megtette, annak, hogy ezt várta el tőle a hatalom, mint annak, hogy bosszút akart állni. Nyilván van benne rengeteg sérelem, meg én nem tudom, hogy bántalmazó volt-e Magyar Péter, vagy nem. Hát egyébként az derült ki, hogy Varga Judit volt a bántalmazó. Igen, de alapvetően azért ült be a stúdióba, mert ezt várták el tőle. Na de akkor azt mondja meg, hogy ön szerint miért állított valótlanságokat a házasságáról Varga Judit, akkor is, amikor ez a házasság, mint utóbb kiderült, már rég romokban hevert, és az Orbán hatalom férfi kiszolgálóinak sohasem volt kötelező szépeket mondani a magánéletükről, tehát ez még az Orbán rendszerben sem elvárás. Hát de egy ilyen válságos helyzetben elvárássá válik. Tehát nyilván, hogyha egyszerűen csak egy házassági válságról van szó, akkor senki nem várja el Varga Judittól, hogy üljön le és mesélje el, hogy mi történt az ő házasságában, és milyen szörnyű helyzetben volt. Ez egy nagyon kemény elvárás vagy követelés volt a hatalom részéről. Szerintem magától ő ezt nem tette volna meg. A politikai érdeken kívül neki ebből csak hátránya származik. De Varga Judit rengeteget veszített a kegyelmi üggyel, egy európai pozíciót, befolyást és karriert, de Orbán azért ígérhetett neki
valamiféle újrakezdési lehetőséget a botrány hullámainak elültével. Nem lehet, hogy Varga Judit ezért mosakodott ebben a bizonyos YouTube-os bulvár interjúban, amikor azt állította, hogy ő csak azt mondta azon a bizonyos felvételen, amit Magyar Péter hallani akart. Tehát egy jövőbeli jóért, egy jövőbeli ígéret beválthatóságáért. Lehet, hogy el fog menni Mozambikba nagykövetnek, csak azt gondolom, hogy különösen egy ennyire karrierorientált, ő azért egy kőkemény karrierista, most ezt akár jó, akár rossz értelme mondjuk, az, hogy egy Isten háta mögötti nagykövetségen, nem tudom, nagykövet lehet, vagy első tanácsos, ez semmiért nem kárpótolja őt, és szerintem aránytalanul nagy árat fizet ezért hosszú távon. Mert azért azt tudjuk az Orbán rendszerről, sőt személyesen Orbán Viktorról is, hogy ő senkit nem hagy az út szélén. Tehát még megbocsátása is hajlamos, ha elég idő telik el, és ezt kibekkeli valaki, gondoljunk csak az áruló Áder János esetére, vagy a még árulóbb Schmidt Mária esetére. Tehát Varga Juditot nem ebbe a halmazba akarom tenni, de valahogy nagyon hasonlít olyan értelemben ez az eset, hogy most tettél egy jót velünk, vagy talán 2 jót is tettél velünk, ezért te a megfelelő jutalmadot adott idő elteltével el fogod nyerni. Ez nem egy életbiztosítás. Hát lehet, hogy Orbán Viktor még 15 évig miniszterelnök lesz, de az is lehet, hogy 1 év múlva nem lesz miniszterelnök. Varga Judit viszont belement egy olyan alkuba, amiből ő soha az életben nem tud kikecmeregni. És a független sajtó, itt hoznám be ezt az aspektust, erre még rátett 2 lapáttal. Azzal a bizonyos rendőri jelentéssel a magyar Varga házaspár 3 évvel ezelőtti veszekedéséről, mert a rendőri jelentés, hogy nem, a HVG újságírójának, Dezső Andrásnak a birtokába került, aki azonnal rávetette magát, elkezdte feldolgozni, ahogy ők mondták az anyagot. Na most hogy lehet az, hogy fel sem merült a HVG újságírója és olvasó szerkesztője fejében, hogy egy politikai közéleti újságnak az égvilágon semmi dolga egy házaspár veszekedéséről szóló rendőri jelentéssel? Hát nehéz kérdés ez, nagyon nehéz úgy dönteni is, hogy itt van ez a dokumentum, és nem hozom nyilvánosságra. Mert milyen szakmai szabály ez, hogy hallgattassék meg egy magánügy esetében a másik fél is? A szakmának mely szabályon nem tiltja, hogy egy komoly, magára valamit is adó újság az emberek magánéletét kukkolja, a konfliktusaikon csemegézen, és összetévessze ezt az oknyomozással? Ma az újságírásban teljesen más normák uralkodnak, mint amikre mi szocializálódtunk, tehát a szenzáció, a botrány, a bulvár. Enélkül ma már én úgy látom, hogy egyetlen egy orgánum sem lehet meg, és nyilván itt nagyon nehéz a határokat megszabni. Én is ezt egy tök bulvárnak érzem, és bizonyos értelemben méltatlannak a HVG-hez. Ugyanakkor tényleg azt is gondolom, hogy nagyon nehéz, ha a kezükbe kerül egy ilyen dokumentum, úgy dönteni, hogy nem játsszák ki ezt a magas labdát. Én ezt nagyon másképp látom. Ugye nyilvánvaló, hogy a magyar Varga házaspár 3 évvel korábbi veszekedéséről készült rendőri jelentés másképpen nem, csak szándékosan kerülhetett Dezső András birtokába, a HVG újságírójának birtokába. Természetesen a hatalomnak, a kormánynak Magyar Péter lejáratása volt a célja a jelentés kiszivárogtatásával. A baj csak az, hogy nem csak a HVG nem jött rá, hogy Orbán és Rogán céljait szolgálja, ha nem dobja ki azon nyomban az ablakon ezt a rendőri jelentést, és felhasználja, tehát közzéteszi. A kegyelmi botrány után ugyanis rakásra jelentek meg az olyan cikkek, amelyek így hivatkoztak magasrangú kormányzati tisztviselőktől, aztán ilyen hivatkozások voltak, hogy kormányközeli forrásokból, meg Orbán környezetéből származó információnk szerint, és így tovább. És amelyekből azt tudtuk meg, hogy a kegyelmi ügyről nem volt tudomás legfelsőbb szinten, tehát erre ment ki az egész. Ön szerint nem logikus a feltételezés, hogy Orbán és Rogán arra utasította a független sajtóhoz közel álló embereit, hogy bizalmas információként ezt nyomják a kezébe, és ezt sugják a fülébe a független sajtó érdeklődő újságíróinak, és ezekben az újságírókban tulajdonképpen fel sem merült, hogy most kivételesen azt kürtölik szét, úgymond benfentes információként, amit a kezükbe, illetve a szájukba adnak, tehát hogy ők maguk kezdték el tisztára mosni Orbánt. Mert ez szerintem így függ össze logikailag.
nem nagyon vitatkozom, tehát én is azt gondolom, hogy ez egy nagyon tudatos kiszivárogtatás volt. Azt tudom, hogy Dezső Andrásnak nagyon jó rendőrségi kapcsolatai vannak, ők voltak a katalizátorok, gondolom, ebben az ügyben. Mert miért éppen 3 év után derül ez ki, kérdezem Meg én. hát ráadásul lényegében semmi nem derült ki. Na de hogy múlhatott ki ennyire a magyar sajtó jó részéből az önvédelmi reflex, hogy rájön erre a 2 lépcsős logikai folyamatra? Őrlődik a magyar sajtó a között, hogy elég kattintás vagy olvasottságot elérjen, és a között, hogy hiteles forrás legyen. Nagyon erős a piaci verseny, és hát ideig, óráig ez szenzáció volt, és sajnos túlságosan szenzációérzékeny. Tehát azt hiszem, hogy az etikai normákat időnként felülírják ezek az ambíciók, hogy minél többen olvassanak el egy híradást. Az biztos, hogy a Magyar Péter ellenes kormánypropaganda mindent bevetett, a magánéleti szálat, azaz a brutális férvariációt, ezt megspékelték ugye Varga Judit számos korábbi beosztottjának szívszorító vallomásaival, ha olvasta a szegény miniszterasszony kiszolgáltatottságáról, közben Magyar Péter idézések sorát kapja az ügyészségtől, rendőrségtől, aztán plakátokon dollárbaloldalozzák, a fideszes szitokszóval liberálisnak bélyegzik, és közben még Gyurcsány emberének is minősítik. Csupa régi panel, ám láthatólag egyik sem hatásos. Ön szerint meddig lesz képes és hajlandó elmenni a NER annak érdekében, hogy Magyar Pétert mindenképpen tönkretegye, de legalábbis nagyon lejárassa? Bármeddig, tehát én soha nem tapasztaltam, hogy ebben vannak határok, de azt simán el tudom képzelni, hogy ez kontraproduktívá fog válni, tehát amikor mondjuk egy ilyen a NER egyik szószólója, kitüntetett helyzetben lévő agitátora lepatkányozza, akik egy politikai rivális követnek, vagy őt támogatják, hát akkor mi az, ami nem történhet? Bármi megtörténhet, bármeddig el tudnak menni, és el is mentek már 100-szor és 1000-szer. Sajnos van legalább egy 1,5 milliós szavazótábor, amelyik nem undorodik meg ettől, így nem lehet beszélni, nemhogy politikai riválisokról vagy ellenfelekről, hanem emberekről nem lehet így beszélni, és szerintem minden jó ízlésű embernek kifordul a gálája ettől. De látszik, hogy azért nagy kétségbeesés van. Ön úgy látja, hogy a hatalmi gépezet csúcsán most azért van némi válság? Biztos, hogy van. Biztos. Szerintem hónapok óta van válság. Nyilván mérik is folyamatosan, hogy mi történik, meg hát tehát azért nem lehet úgy csinálni, mintha nem történt volna semmi, mikor a pedofil tüntetésnél ugye legalább 150 000, most nem tudom, hogy mennyien voltak, de hát nagyon sokan voltak. A Hősök terén. Igen, a Hősök terén, de most is a Kossuth téren, tehát az hülye az a politikai hatalom, amelyik ezt nem veszi komolyan, és hát azért nagyon sok belső válságot is látunk, csak észre se vesszük. Meg vagyok róla győződve, hogy Orbán Viktor mindenkit a markában tart. Ez egy piramisszerűen felépülő zsarolási lánc, és Orbán Viktor személyesen tartja markában ezeket az embereket. És mi lesz az ellenzékkel? 2 hónapig ugye ordító volt az ellenzéki térfél csendje Magyar Péter térfoglalásáról. Ön szerint mire vár az ellenzék? Arra, hogy Magyar Péter kifulladjon magától, vagy arra, hogy sikeres legyen a Magyar Péter részéről Orbánék lejáratása? Miért nem állt bele az ellenzék a magyar jelentette politikai kihívásba? Hát egyrészt nem volt semmiféle fogadókészség erre, tehát Magyar Péter az első percről sokkal jobban elhatárolta magát az ellenzéktől, és jelezte, hogy semmiféle kompromisszumra nem hajlandó velük. Gondolom nagy tanácstalanság is van az ellenzék soraiba is. Hagyni kell szerintem, hogy kiforogja magát. Akár tud Magyar Péter egy komolyabban vehető pártot alapítani, akár nem, de most ez az ő
egy one-man-show-ja, és szerintem nem nagyon tud itt jót lépni most az ellenzék. Magyar Péter a napokban 3-as élő vitára hívta ki Gyurcsány Ferencet és Orbán Viktort. Nyilvánvaló volt, hogy egyikük sem fog leülni vitatkozni vele. Arról kellene vitatkozni Magyar Péterrel, hogy Orbán nem azonos Gyurcsánnyal? Ez nyilván semmi másról nem szólna, mint hogy felpozícionálja Magyar Pétert. Hát milyen pozícióból venne ő részt ezen a vitán, tehát a közemberektől meg lehet kérdezni, hogy szavaznának-e egy Magyar Péter által vezetett pártra, de szerintem se Orbánnak, se Gyurcsánynak se oka, se érdeke nem fűződik ahhoz, hogy leüljön vele vitatkozni. A Gyurcsány-Orbán magyar vitára hívó indoklásban az szerepel, idézem, a magyar emberek megérdemlik, hogy úgy tudjanak dönteni a június 9-i választáson, hogy ismerik a 3 oldal vízióját Magyarország és a magyar emberek jövője kapcsán. Szóval azért szögezzük azt le, vagy hát nem tudom, mennyire ért egyet, hogy nincs 3 oldal, mert sok oldal van, egyelőre több ellenzéki párt létezik, még egymástól eltérő elképzelésekkel, nagyon különböző szavazóbázissal. Ugyan nagyon sokan ott voltak ezen a tüntetésen, de ha ebből indulunk ki, ennyi ember szavazatával még a parlamentbe se jutna. Most nyilván ennél neki pillanatnyilag több támogatója van, de ez a saját maga pozícionálása a harmadik oldalra, amiről annyit tudunk, hogy se Orbán, se Gyurcsány, de ha akkor azért mégis inkább egy kicsit Orbán, tehát ez szerintem nem jogosítja fel semmi másra, mint hogy meghirdesse a következő tüntetést. Ha ő elkezd alkudozni mondjuk a ellenzéki pártokkal, abban a pillanatban ez az identitása, hogy ő se Orbán, se Gyurcsány, az összeomlik. Azért láthattuk a kétfarkú kutyapárt esetében is, hogy mihely tényleges politikai szereplővé kellett volna válniuk, abban a pillanatban szétesett az egész. Pontosan látjuk, ez a veszély fenyegeti Magyar Pétert is, tehát amikor ki fog derülni, hogy neki muszáj kompromisszumokat kötni, akkor eltűnik a varázs. Lesz itt akkor egy kétosztatú, az ő fejében legalábbis így, egy kétosztatú politikai tér, egy mérsékeltebb jobboldali párttal Magyar Péter vezetésével, meg egy radikálisabb jobboldali párttal Orbán Viktor irányításával? Biztos, hogy egy abszolút jobboldali értékrendű ember, de tulajdonképpen ezt ő most megpróbálja elfeledtetni, és középre pozícionálni magát, de hát a magyar politikai élet ma sem kétosztatú, mert hát azért sokkal több szereplője van, és ezek közül vannak, akiket komolyan kell venni. Tehát a demokratikus ellenzéki oldalon is azért van egy jelentős mennyiségű szavazó, akik nem akarnak Gyurcsányra szavazni, de ellenzékiek. Tehát ez egyszerűen ez egy mű felosztás, aminek szerintem nincs igazi háttere, vagy reális alapja. A beszélgetés legvégén azt azért még megkérdezném, hogy ön végül is drukkol Magyar Péternek, aki brutálisan felforgatta a magyar politika állóvízét, még akkor is, ha épp olyan hévvel és politikai céllal emlegeti a nemzeti nagyságot, a hazát és Istent, mint Orbán, csak éppen modernebb kiadásban, és aki épp úgy megosztani, felszalámizni akarja az ellenzéki politikai teret, ahogy Orbán. Szóval hogy van ön ezzel? Ön drukkol neki? Annak drukkolok, hogy tartsa életben ezt a politikai érdeklődést, a reményt az emberekben. Tartok tőle, hogy ez ki fog fulladni, meg hát nagy csalódásokat fog okozni. Mindig az jut eszembe, amit szegény Gazsi Tamás Gáspár Miklós mondott, amikor ugye megindult a Márki-Zay Péter hype-olása a volt SZDSZ szavazók, meg a baloldali liberálisok körében is, és akkor Gazsi mondta azt, hogy hát én csodálkozva nézem a barátaimat, akik most egy olyan vezetőnek drukkolnak, vagy olyan emberre fognak szavazni, aki olyanokat mond, hogyha a feleségük mondana ugyanilyet, akkor 1 hónap múlva elválnának tőle.
Szóval én azért ragaszkodnék a saját értékeimhez, tehát hogy a jogállam meg a demokrácia az nem mellékes kérdés, hogy a politikai ellenfelek és újságírók lehallgatása az nem egy elfogadható hatalomgyakorlási módszer, és hogy a taxiból nem azt mutogatom a gyerekeimnek vagy az unokáimnak, hogy melyik szállodának melyik oligarcha a tulajdonosa, de annak drukkolok, hogy az a élénkség és érdeklődés, amit ő kiváltott, az fennmaradjon. Köszönöm szépen ezt a körpanorámát, de újra mondom, amit a beszélgetésünk legelején is hangoztattam, és ebben szerintem nagyon egyetértünk, hogy senkitől nem szeretnénk elvenni a hitét, és a Magyar Péterbe fektetett, megelőlegezett bizalmát, de éberségünket és józanságunkat azért közben se altassuk el egyetlen pillanatra sem, már csak azért sem, hogy aztán ne legyen a csalódás megint óriási. Tulajdonképpen ez volt ennek a mai eszmecserének a célja. Vásárhelyi Máriának köszönöm szépen, hogy itt volt. Én is köszönöm a meghívást. És aki támogatásra méltónak találja munkánkat, valamint az anyagi helyzete lehetővé teszi, kérjük ösztönözze műsorkészítésünket. Egyrészt támogathatnak itt a képernyő alatt kissé jobbra található köszönet gomb megnyomásával, de támogathatnak a patreon.com/Friderikus Podcast oldalon keresztül is. Azonban, akinek ez az előbbi két forma túl bonyolultnak látszik, kérem, hogy olvassák el a képernyő alatt a tartalmi leírás követően részletezett harmadik lehetőséget is, mert ebben a formában is tudják támogatni munkavégzésünket. És ha támogatják a műsorkészítést, azt megköszönjük. Ma ennyire jutottunk, mához egy hétre, a jövő csütörtök este a generáció sorozatunk 4. részével jelentkezik Steigerwald Krisztián generációkutató, sőt a sorozat 5. epizódját is kitesszük majd mához 2 hétre. Ebben a 2 epizódban a generációkon átívelő figyelem változásairól lesz szó, valamint a szülők szerepének átrendeződéséről, és azt is részletezi majd a szakember, hogy hogyan jelennek meg a generációs különbségek a mindennapokban. Mi pedig majd ezeket követően jövünk egy újabb beszélgetéssel.